Úgy érzem, mintha egy végtelen sivatag közepén állnék, ahol minden csepp vizet meg kell ragadnom, hogy túléljek. Nem elég egyetlen ember szeretete, nem elég egyetlen visszacsatolás. Egyszerűen nem tudok megbízni abban, hogy bárki is elég lenne számomra, hogy bárki képes lenne teljesen kitölteni ezt az ürességet, ami bennem van. Ott van a jelenlegi párom, és tudom, hogy törődik velem, de mi van, ha egy nap ráébred arra, hogy nem vagyok elég? Mi van, ha egy nap elfordul tőlem, és ott maradok egyedül, kitéve a sötétségnek, ami belülről folytogat? Ezért kell, hogy mások is körülöttem legyenek. Nem azért, mert annyira élvezem a hódítást, hanem mert szükségem van rájuk, hogy elhiggyem, míg mindig van valami bennem, amiért érdemes küzdenem. Egyikük sem tudja, hogy a többiek léteznek, de mindannyian részei ennek a bonyolult játéknak, amit én magam sem értek teljesen. Ők adják azt a röpke megkönnyebbülést, azt a röpke pillanatot, amikor úgy érzem, talán mégis van értelme annak, aki vagyok. De ezek a pillanatok olyan gyorsan elillannak, mint homokszemek a szélben. Tudom, hogy ez nem helyes. Tudom, hogy ezzel másokat bántok, és talán magamat is, de nem tudok máshogy létezni. Minden új kapcsolat egy újabb kapaszkodó, egy újabb biztosíték arra, hogy nem fogok elmerülni a végtelen belső űrömben. És mégis, minél több ember gyűjtök magam köré, annál mélyebbnek érzem ezt a belső ürességet. Mégsem tudok leállni. Mégsem tudok csak egy emberre hagyatkozni. Túl nagy a félelem, túl nagy a kockázat, hogy elveszítem mindazt, amit nagy nehezen felhalmoztam magam köré. És így megy tovább a végtelen körforgás, amitől sosem szabadulhatok. Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája a gyűjtő. Narcizmus az egy sokrétű, nagyon összetett, komplex személyiségzavar, különböző megnyilvánulási formákban jelenhet meg. Az egyik ilyen megnyilvánulási formája a narcizmusnak a rejtett narcizmus, ez pedig sokkal kevésbé nyilvánvaló, mint a klasszikus, grandiózus, nyílt narcizmus, de viszont ugyanolyan káros. Mint tudjuk, a rejtett narcisztikusok gyakran tűnnek nagyon alázatosnak, szerénynek, empatikusnak, sőt még néha szorongónak, elesett ember látszatát is kelték, de a felszín alatt ugyanazok a nagyzolási és elismerés iránti vágyak dolgoznak, mint egy klasszikus, grandiózus, nyílt narcisztikus esetében. A gyűjtő fogalma ebben az esetben az érzelmi és a pszichológiai erőforrások, visszacsatolások és a kapcsolatok felhalmozására használunk, tehát ez alapvető jelentőségű a rejtett narcisztikus személyiség dinamikájának megértésében. Megfigyelhető, hogy az ilyen típusú narcisztikusok azok gyakran több különböző forrásból keresnek megerősítést maguknak, ami magyarázhatja azt, hogy miért tartanak fenn egyszerre akár több párhuzamos kapcsolatot is gyűjtögetnek. Megnézzük, hogy a gyűjtögetésnek még a motiváció és az okai, mindenképpen meg kell említeni az önbizalomhiányt és a belső üresség érzését, tehát a rejtett narcisztikusok alapvető jellemzője a nagyon nagyfokú, extrém mértékű önbizalomhiány, amely gyakran a belső üresség és az elégedetlenség érzéséből fakad náluk, tehát ez az érzés, ez mondhatni, hogy ez állandóan kíséri őket, de nem tudnak rá belső megoldást találni, így aztán a külső forrásokból próbálnak enyhítést keresni. Ők állandóan azt érzik és azt is élik meg, hogy nincs valódi értékük, szerethetetlenek, ezért másoktól várják, hogy állandóan megerősítsék őket. Tehát az elismerés, a dicséret, a pozitív visszajelzések azok ideiglenesen enyhíthetik ezt az állandósult belső ürességet, a szorongásukat, de mivel ezek hatása hát elég rövid életű, rövid lecsengésű, újabb és újabb forrásokat keresnek. Így jön létre a gyűjtés fogalma, amelyben a rejtett narcisztikus folyamatosan próbálja feltölteni ezt az ürességet anélkül, hogy valaha is teljesen kielégülne. Ez a kielégítetlenség, ez egy állandó körforgást teremt, amely egyre mélyebb függőséghez vezet a külső megerősítések iránt.
Menjünk a kettesre. Félelem az elutasítástól. Minden narcisztikusnak ez egy nagy félelme, természetesen a rejtett narcisztikusnak is, rendkívül érzékenyek az elutasításra, mivel ez nagyon mélyen aláássa az amúgy is rendkívül ingatag önértékelésüket, és ez a félelem, ez pedig gyakran arra hajtja őket, hogy több kapcsolatot tartsanak fenn egyszerre, mert így csökkentik annak a kockázatát, hogy egyetlen elutasítás az teljesen tönkre tegye őket. Ez a viselkedés náluk ez egyfajta önvédelmi mechanizmus, ugyanis ez lehetővé teszi számukra, hogy mindig legyen egy tartalék kapcsolatuk, ha az egyik kapcsolatuk, vagy a fő kapcsolatuk az kudarcot val. Tehát a kapcsolatok közötti váltogatás, ez segít nekik elkerülni nagyon fájdalmas érzelmi következményeket, és ez biztosítja számukra, hogy mindig legyen valaki, aki elismeri őket, tulajdonképpen, hogy sose legyenek teljesen egyedül. Ez a több frontos érzelmi manőverezés azonban hát gyakran vezet még mélyebb bizonytalansághoz, mivel sosem tudják megélni az igazi intimitást és a bizalmat egy párkapcsolaton belül. Menjünk a következőre, nagyobb kontroll és a hatalom érzése. Hát a kontroll és a hatalom iránti vágy, ez szintén kulcsfontosságú a narcisztikusoknál, rejtett narcisztikusoknál is, rejtett narcisztikusok gyűjtői viselkedésében. Tehát az, hogy több kapcsolatot tartanak fenn, ez lehetőséget ad nekik arra, hogy uralják az embereket és a helyzeteket körülöttük. Ez a hatalomérzet, ez valamelyest enyhítheti azokat a belső félelmeket és szorongásokat, amelyekkel nap mint nap ők szembesülnek. Tehát az irányítás fenntartása az minden narcisztikus számára rendkívül fontos, így a rejtett narcisztikusok számára is, mert így elkerülhetik, hogy mások mélyebben hogy mondjam ezt, megértsék őket, vagy kiszolgáltatottá váljanak. Tehát a gyűjtés révén folyamatosan olyan helyzeteket teremtenek, hogy ahol ők irányítanak, és ők döntenek arról, hogy ki léphet be az életükbe, vagy kinek kell most az életüket elhagyni. Tehát minél több különböző partner áll rendelkezésükre, akikből válogathatnak, mondhatni, hogy annál jobban érzik magukat. De viszont ez egy hamis biztonságérzet. Tehát ez egy rövid távú megoldás, mivel valójában sosem érik el a kívánt stabilitást és a nyugalmat. Menjünk a következőre. Külső validációnak a keresése. Minden narcisztikus külső validációt keres, a rejtett narcisztikusok is állandóan vágynak a külső validációra, de mivel nem akarják, hogy mások észrevegyék ezt a szükségletüket, ezért a rejtett narcisztikusok gyakran nagyon kis finom, manipulatív módszerekkel keresik azt. Tehát több kapcsolatot fenntartva biztosítják, hogy mindig legyen valaki, aki visszacsatolást ad nekik. És ezek a visszacsatolások, még ha csak nagyon kis picik, aprók is, tehát ezek összeadódnak, és így valamelyest erősítik az önbecsülésüket, amit, mint tudjuk, belső forrásokból nem tudnak maguknak megteremteni. Tehát a rejtett narcisztikusok azok gyakran olyan embereket választanak maguk mellé, akik hajlamosak elismerést adni, vagy olyanokat, akik nagyon könnyen manipulálhatóak. Ez a fajta validáció azonban sosem elégíti ki őket teljesen, mert a belső ürességükből fakadóan sosem éreznek valódi elégedettséget, tehát azt lehet rájuk mondani, hogy feneketlen kút. Így aztán folytatják a gyűjtést, a gyűjtögetést, hogy elkerüljék a saját belső bizonytalanságaikkal való szembenézést. Ez adhat úgymond nekik egy kis enyhülést. Még kicsit itt beszélek a hasonlóság a klasszikus, grandiózus nyílt narcizmussal. Tehát bár a rejtett narcisztikusok, mint tudjuk, ők kifelé gyakran egy ilyen nagyon empatikusnak mutatkoznak, szerénynek, visszahúzódónak, viszont nagyon fontos, hogy belül ugyanazok a vágyaik és a szükségletek dolgoznak bennük, mint egy klasszikus, nyílt, grandiózus narcisztikusban. Tehát ők valójában ugyanúgy vágynak arra, hogy különlegesnek, elismerendőnek lássák őket, csak ők nem nyílt nagyzolással, hanem rejtett stratégiákkal érik el ugyanezt. Tehát a gyűjtés ebben az értelemben az ő módjuk arra, hogy megerősítsék a saját különlegességüket, a saját kis fontosságukat, tehát az öntudatlan hasonlóság itt a klasszikus narcizmussal az abban nyilvánul meg, hogy ugyanúgy szükségük van a rejtett narcisztikusoknak mások csodálatára, csak ők ezt kevésbé nyilvánvaló módon keresik, mint egy klasszikus, grandiózus, nyílt narcisztikus. És ez a finomabb megközelítés, ez lehetővé teszi számukra, hogy elkerüljék a
narcizmus nyilvánvalóbb formájával járó negatív következményeket, miközben továbbra is ugyanazokat a belső hajtóerőket követik. Párhuzamos kapcsolatok fenntartása. A rejtett narcisztikusok képesek több kapcsolatot is párhuzamosan fenntartani, ami szintén a gyűjtő viselkedés egyik megnyilvánulása náluk. Ezek a párhuzamos kapcsolatok, itt természetesen a romantikus jellegű párkapcsolatokra gondolok, tehát igen, a jelenlegi párja mellett is egy rejtett narcisztikus az igen több szerelmi kapcsolatot is futtathat. Amit itt meg kell jegyezni, az az intimitástól való félelem, tehát minden narcisztikus fél az intimitástól, rejtett narcisztikusok is rendkívül tartanak a mély, valódi intimitástól, és ezért fenntartanak több ilyen nagyon felszínes kapcsolatot, hogy elkerüljék a mélyebb érzelmi kötelékeket. Ez lehetővé teszi számukra, hogy elkerüljék az érzelmi sebezhetőséget, ha csak nagyon felületes kapcsolatokba bonyolódnak. Ott van, meg kell említeni, a személyiségüknek a rejtett oldala, tehát mivel a rejtett narcisztikusok azok nem mutatják ki nyíltan az önzésüket, nem mutatják ki, hogy ők tulajdonképpen felsőbbrendűnek gondolják magukat. Ez igen, ez nagyon is vonzó lehet mások számára, és ennek köszönhetően könnyen építhetnek ki több párhuzamos kapcsolatot anélkül, hogy mások gyanút fognának, ugyanis egy nyílt narcisztikus, egy klasszikus, grandiózus narcisztikus, azt tudjuk, hogy az nyíltan, tehát hogy arrogáns, döjfös, ez a kiha én nem típusú ember, hát ez nem feltétlenül nyeri el mások szimpátiáját, de egy ilyen kis visszahúzódó, szerény, empatikus ember látszatát mutató, hát ő már jóval könnyebben. Tehát ezt az álcát fenntartva képesek fenntartani a gyűjtést, miközben valójában kihasználják ezeket a kapcsolatokat. Kettős élet és manipuláció, a rejtett narcisztikusok, igen, azok gyakran kettős életet élnek, ahol a különböző kapcsolataik különböző szerepeket töltenek be az életükben. Ez pedig lehetőséget ad nekik arra, hogy különböző módon manipulálják a környezetüket, és maximalizálják a számukra előnyös helyzeteket, amik ezekből a kapcsolatokból származnak. Viszont azt is meg kell itt jegyezni a videó végére, mielőtt itt mindenki rejtett narcisztikus kiállt a másikra, hogy manapság sajnos egyre több ember él kettős életet, és igen, egyre többen tartanak fenn párhuzamos szerelmi kapcsolatokat, tehát ez a jelenség, ez viszont gyakran a modern társadalmi normáknak a lazulásával, és hát az internet és a közösségi média adta lehetőségekkel, valamint hát meg kell említeni, hogy nagyon sok ember az elkötelezettségtől való félelem van jelen az életükben, így ezekkel összefüggésbe hozható ez. És az ilyen viselkedés azonban nem jelenti azt, hogy ez az illető automatikusan rejtett narcisztikus lenne, bár a rejtett narcisztikusokra jellemző lehet, igen, a több kapcsolat fenntartása, de viszont nagyon fontos, és ezt tudatosítania kell mindennek, hogy más emberek is hozhatnak ilyen döntéseket, különféle okokból, érzelmi bizonytalanság, egyes emberek a kalandvágyból hoznak ilyen döntéseket, vagy akár a saját identitásukat keresik. A kettős életnek a vezetése az hát gyakran személyes vagy kapcsolati problémák elkerülésének ez egyik formája, és nem feltétlenül kapcsolódik személyiségzavarhoz. Fontos tehát megérteni az egyéni motivációkat, mielőtt elhamarkodott következtetéseket vonnánk le az adott személy jellemére vonatkozóan, tehát míg a kettős életnek a fenntartása az számos erkölcsi és érzelmi dilemmát vet fel, ezek mögött, a viselkedések mögött sokszor komplex egyéni történetek állnak, amelyek eltérő megértést és megközelítést igényelnek. A rejtett narcisztikusoknak specifikus viselkedési mintáik vannak, a csatornámon itt nagyon sok anyag található rejtett narcizmus témakörben is, tehát érdemes megnézni ezeket a videókat, aki még nem látta. Csatornámon van a kis keresőfül, ide beírva, hogy rejtett narcizmus, nagyon sok videót ki fog dobni. A folyamatos visszacsatolás és validáció keresése hát sosem vezet valódi elégedettséghez, és mondhatni, hogy a rejtett narcisztikus az egyre mélyebbre süllyed az érzelmi és a pszichológiai problémák örvényében. Párhuzamos kapcsolatok fenntartása az hazudozásokhoz vezet, bizalomvesztéshez, és ez így végül a kapcsolatnak a felbomlásához. A gyűjtésre való hajlam, tehát egyfajta önfenntartó mechanizmus a rejtett narcisztikus számára,
amely segít elkerülni a mélyebb érzelmi fájdalmakat, ugyanakkor fokozza a belső üresség és elégedetlenség érzését. Ezt a ciklust rendkívül nehéz megszakítani, mivel a rejtett narcisztikus az általában nincs tudatában a viselkedésének, a valódi motivációival, és nincs tisztában a következményeivel sem, így nem igazán jutnak el pszichoterápiás foglalkozásokra, amik segíthetnének nekik. Ennyit erről a témáról, én köszönöm a figyelmet. Ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámon nagyon sok videó van már, közel 400, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét!